Üdvözlünk a WatchMojo Magyarország csatornáján, ahol ma az Unibet támogatásával 10 olyan filmjelenetet gyűjtöttünk össze, amelyek miatt a filmek belettek tiltva. Hasn't that Eggman come yet? I love that Eggman so much. No, he hasn't come yet, Mama, but we still have some eggs. I'll put some on for you. Did you sleep well? Sziasztok, én Zsombor vagyok, és ebben a videóban olyan filmrészleteket nézzünk meg, amelyek a szóban forgó filmek betiltásához vezettek. 10. A bagótrágó Babe Ruth. Babe hazatér. Oh, yeah, the Great Bambino. Of course. I thought you said the Great Bambi. A Babe Ruth karrierje csúcsán kiadott Babe hazatér egy sportkomédia, amelynek főszerepében magát Babe Ruthot láthattuk, valamint a híres némafilmes színésznőt, Anna Q. Nilssont. A baseballhoz már jó ideje hozzátartozik a bagórágás is, és Babe is elég sokat csinálja ezt a filmben. I'll tell you something, kid. Everybody gets one chance to do something great. Most people never take the chance, either because they're too scared, or they don't recognize it when it spits on their shoes. A filmek cenzúrázásáért felelős Albert Stevenson szerint a Babe hazatér azt a hamis benyomást kelti, hogy a bagórágás egyenlő a sikerrel és a hírnévvel, különösen a baseball világában. Hogy elkerüljék, hogy a gyerekek Babe rossz példáját és rossz szokását kövessék, a film betiltásra került Chicago jelentős részén. You're the Babe. The Sultan Swat. The King of Crash. Crash and 100 other dopey names. Forget about that stuff, kid. 9. Betty Boop a pokolban. Red Hat Mama. A mindössze 6 perces Red Hat Mama animációs kisfilm 1934-ben jelent meg. Betty Boop volt a Paramount Pictures kulcsfigurája a 30-as években, és közel 100 rajzfilmben szerepelt. Az 1934-es Red Hat Mama című rajzfilmben Betty álomba szenderül, és álmában a kandallója a pokol bejáratává válik. Ezen felkerekedve bejárja az alvilágot, majd szó szerint értendő fagyos tekintetével megfogyasztja magát a sátánt. Azonban a BBFC nem igazán volt oda az alkotásért, mert szerintük ez a rövid kabaré jelenet istenkáromló, hiszen a poklot komikus módon ábrázolja. A film végül nem kapott minősítést, és ennek következtében később betiltották. 8. Egy tényleges temetés. Die Cavalcante. A díjnyertes brazil dokumentumfilm a Die Cavalcante a névadó brazil festő Emiliano Di Cavalcante temetéséről szól, akinek temetését a Rio de Janeiro-i Modern Művészetek Múzeumában tartották. Glauber Rocha producer filmre vette a temetést egy rövid dokumentációs film reményében, ami megnyerte a rövidfilm kategóriában a zsűri különdíját az abban az évben megrendezett Cannes Filmfesztiválon. Azonban Di Cavalcante fogadott lánya finoman szólva sem volt elragadtatva a dologtól. Szerintem azzal, hogy tényleges felvételeket mutattak be az édesapja temetéséről, meggyalázták az emlékét. A bíróság egyetértett ezzel a váddal, és ennek értelmében Brazíliában betiltották a filmet. 7. Szülinapi ruha. A 22-es csapdája. Joseph Heller minden idők legjobb háborús novellájának nevezte a 22-es csapdáját, amelyet gyakran a szatírák mesterművének tartanak. Let me see if I got this straight. In order to be grounded, I've got to be crazy. And I must be crazy to keep flying. But if I ask to be grounded, that means I'm not crazy anymore and I have to keep flying. A fekete humorral átitatott műnek a filmes adaptációját Mike Nicholas rendezte, aki nem sokkal azelőtt végzett a Diploma előtt című filmmel. A 22-es csapdája különösebb felhajtás és nyilvánosság nélkül jelent meg, mégis állítólag Portugáliában betiltásra került meztelenség miatt. Man was killed in his plane over Avignon last week and bled all over him. His clothes haven't come back from the laundry yet. Where are his other uniforms? They're in the laundry too, sir. Pontosabban megfogalmazva, egy jelenetben volt csak meztelenség, amelyben John Yossarian felveszi a születésnapi ruháját, majd felmászik egy fára. Persze, lehet, hogy csak azért tiltották be, mert a film elég látványosan katonaság ellenes. 6. Egy vajúdó bölény. Az eltűnő préri. A Disney által kiadott Az eltűnő préri egy elég kedvelt dokumentumfilm a lassacskán eltűnő prériről. On this sea of grass, the pioneers launched their white-topped prairie schooners.
Their destination was Oregon. A film egy derűs és gyönyörű amerikai ökoszisztémát mutat be, miközben ezzel kontrasztba állítja az emberek kezei által okozott pusztítást. A megjelenésekor hatalmas sikert aratott, és el is nyerte a legjobb dokumentumfilmnek járó Oscar-díjat. Time swings back again to the present, where the prairie of the pioneer and the Indian lives only on the pages of history. Azonban az egyik jelenetben egy bölény éppen életet ad egy kisbölénynek, mindez pedig eléggé szemléletesen van ábrázolva. As quickly as possible, she must remove the membrane masking his face or the calf will suffocate. Ez persze túl sok volt a New York-i filmcenzoroknak, és mondanom sem kell, hogy emiatt betiltották a filmet. Ez azonban jelentős felháborodást okozott, ami felkeltette még az Amerikai Polgárjogi Unió figyelmét is, akiknek sikerült visszavonatniuk a betiltást. 5. Kettős gyilkosság. Csendesé, halálosé 2. Egy alacsony költségvetésű slasher a 80-as évek közepéből, ami Ricky Caldwell karácsonyi vérengzését követte nyomon. Merry Christmas! Santa's back! Magától értetődően ez a film is tartalmazza a slasher műfaj sajátosságait, mint például a rengeteg erőszakos jelenetet és a meztelenséget. A ruhák hiányán kívül egy kettős gyilkosságot is szerettek volna beletenni a készítők. Ebben a jelenetben Ricky kábelekkel gyilkol meg egy férfit, mielőtt elintézni a meggyilkolt férfi barátnőjét is. A forgalmazó megtagadta a szükséges vágásokat, így a filmet betiltották az Egyesült Királyságban. Ezt a tilalmat végül 2020-ban feloldották, amikor a film kapott egy 18 pluszos besorolást. 4. Lengyelország megszállása. The Ramparts We Watch. 1940-ben a The March of Time című híres hírműsor kiadta a The Ramparts We Watch című háborús filmet, amely kivételesen nem a háborús frontvonalra összpontosított, hanem az otthoni mindennapokra. A filmet a Connecticut állambeli New London városában forgatták, és az ott élő lakosokat foglalkoztatták színészekként és statisztákként. A Washington cream pie. Washington cream pie? You like a cookie? A film azonban tartalmaz egy jelenetet, amelyben a náci Németország megszállja Lengyelországot, ez pedig, mint ahogy várható volt, rengeteg filmcenzor figyelmét felkeltette. A filmet betiltották Pennsylvániában, mert maga az invázió állítólag félelempropagandát terjesztett az érintett feleknél. Attack is geared for lightning swiftness and irresistible power. Total war is a science that Germany has mastered. Az állam nem akarta, hogy a polgárok félelemben éljenek a náci Németország miatt, ezért a filmnek mennie kellett, viszont a tilalom nem volt hosszú életű. 3. Nyilvános vizelés. Biciklitolvajok. Vittorio De Sica Biciklitolvajok című filmjére gyakran hivatkoznak a valaha készült legjobb filmként, valamint ezt a filmet tekintik az olasz neorealizmus legszebb példájának. Antonio Ricci kétségbeesetten keresi ellopott bicikliét, ugyanis szüksége van rá a munkája miatt, hiszen el kell tartania a családját a háború után feldúlt Olaszországban. Senti, guarda che non ho capito bene. Che hai detto? Fermi, Danton, fermi del momento. Senti, che hai detto? C'è il posto? È buono pure, municipale. Annak ellenére, hogy elnyerte az akadémia tiszteletbeli díját, az MPAA betiltotta a filmet egész Amerikában, hiszen jelentős problémáik voltak a jelenettel, amelyben egy fiatal fiú nyilvánosan pisil. A betiltása ellenére a biciklitolvajok meglehetősen széleskörű közönségre talált, valamint rengeteg prominens rendezőre volt hatással, beleértve Ken Loachot vagy éppen Martin Scorsese-t. E c'è stato un 4. Lui dorme qua. Guardate sotto al letto se ci sono le biciclette. Második, erőszak. Szalmakutyák. Az 1970-es évek elején készült filmekben megfigyelhető, hogy jelentősen megnövekedett az erőszak és az emberi romlottság. Jesus. I got 'em all. A Dustin Hoffman főszereplésével készült Szalmakutyák lényegében a reszkesetek betörők felnőtt változata, amely bemutatja, hogy egy pár megvédi a házukat néhány meglehetősen barátságtalan környékbelitől. Okay, you've had your fun. I'll give you one more chance. And if you don't clear out now, there'll be real trouble. I mean it.
A film számos módon jeleníti meg képileg a szexuális zaklatást, és ennek köszönhetően nagy feltűnést keltett a filmcenzúráért felelős testületek között. Az MPAA követelte a film újravágását az amerikai megjelenéshez, viszont az Egyesült Királyságban teljesen betiltották. I didn't reckon on nobody getting killed, Norman. Oh, well, that's too bad. We're all in it now. A teljes, vágatlan verziót csak 2002-ben adták ki. Mindjárt a végére érünk, viszont ha még nem tetted, ne felejts el feliratkozni, hiszen minden nap kerül ki új videó a csatornára, majd nyomd meg a kis harangommat is, hogy elsőként értesülj legújabb tartalmainkról. Első, Rossz ízlés, rózsaszín flamingók. Ez a John Waters film kizárólag azzal a szándékkal készült, hogy megbotránkoztató és provokatív legyen. And I, Connie, also love you more than anything I could ever imagine. More than my own hair color. More than the sound of babies screaming. The sound of dogs dying. What do you think you're doing? A rózsaszín flamingókat egy további megbotránkoztató alcímmel hozták nyilvánosságra, ami pedig a rossz ízlés gyakorlata volt, ez pedig a vásznon egy halom, illetlen kép és téma követte. Why else would they sign that, the filthiest people alive? Everyone knows that title has become my trademark. A híres drag queen Divine alakítja az önmagát a legmocskosabb élőembernek kikiáltó személyt, és ennek bizonyítékaképpen pedig olyasmit csinál a kutyaszarral, amit inkább nem részleteznénk. What you are about to see is the real thing. Amikor a filmet 1997-ben VHS-en kiadták, akkor NC-17-es besorolást kapott a perverziók széles skáláján mutatott kifejezett részletessége miatt. Ti betiltanátok bármilyen jelenet miatt is egy filmet? Szerintetek nem lett nagyon PC és túlságosan érzékeny az egész világ? Írjátok meg nekünk kommentben a véleményeteket, nézzétek meg korábbi tartalmainkat is, és ha már itt vagytok, iratkozzatok fel a csatornára.